Csanádapa vlog második rész. A név a feleségemtől származik, szerintem nagyon jó. Tényleg. Az összes csanádos poént igyekszem elsütni, és ha valakinek van még egy olyan, ami kimaradt, akkor azt kérem szépen, hogy kommentbe jelezze. Tehát ugye, bár most zajlik a csanádalapítás folyamata, én csanádbarát munkahelyen dolgozom. Egyébként mindenkinek a saját csanádja a legfontosabb, és a kormány csanádpolitikája szerintem nem minden szinten kielégítő, mivel a tavaly vagy tavaly előtti csanádok éve nem hozta meg az elvárt eredményt. Aktualitások. 21. hét, 4. nap, meg nem született gyerek mottója az, hogy ostor ez a láb. Imikém, tudod, elszabadul, vége. Pusztít ez a láb, ostor ez a láb, ostor, csattad, bum! Az összes páros és páratlan szervet már legalább kétszer elrúgta naponta, és most az új felfedezése az az, hogy a kedvenc párna per házi kedvenc, ami ugye a számára még mindig a méhlepény, azon kívül megtalálta a köldökzsinort, amit most lelkesen rángat. Vagy ejtőernyős lesz belőle, vagy pedig hát brit nemes, és akkor csengetett Milord. Szóval ez van tényleg, de mert ő a Milord, aki csenget. Tehát ő a Milord, aki csenget, és akkor ugye van a kedves anyukája, aki ugye a szobalány per szakács, vagy nem tudom milyen magasabb pozíció, mert azt most elfelejtettem hirtelen, és akkor ő pedig kiszolgálja. Ez a csengetés, ez ugye jelezheti azt is, hogy ő éhes, szomjas, vagy szimplán unatkozik. Tényleg olyan, mint egy elkényeztetett brit nemes. Térjünk egy kicsit vissza az egész történet legelejére, hogy hogyan is kezdődött. De nem a kapcsolatunk legeleje, csak a gyermek legeleje. Most itt kicsit puskázni fogok néha. A terhesség felosztása következőképpen történik. Ugyebár van 9 hónap nagyjából. Ez 3 trimeszterre oszlik. Az első trimeszter az első 12 hét, a második trimeszter az a 13-tól 27. hétig, a harmadik trimeszter pedig a 28. héttől a 40. hétig. Ez ugye nem egészen azonos időtartamok, de ez azért van, mert ez nagyjából a embrió magzat fejlődésének a fázisai alapján osztották föl. Viszont ettől minden egyes egyén az egy kicsit eltérhet, és el is fog valószínűleg térni, ez ugye nem létező átlagot jelenti. Az első trimester az főleg a dolgoknak a kifejlődéséről szól, a második trimester az főleg a szenvedésről szól. A második trimester az, amikor az anyuka kivirul, és kivirágzik, és béke van, és csend, és nyugalom. Szóval a második trimester a béke. Trimestere. A gyerek most tanulja az alvásciklust ugye a 21. hétben. Ez azt jelenti, hogy ő neki van egy alvásciklusa, a miénket meg megszünteti. A gyermek tervezés az ugye azért nagyon jó, mert hogyha egy házas pár úgy dönt, hogy ők gyereket szeretnének, akkor alapvetően a gyermek nemzéshez a legfontosabb nem a nyelési reflex hiánya. És mit torkozol? Mi a baj? Mi történt? Mi? De mi van rajta? Tedd el a hűtőbe, megeszem vacsira. Tervezett gyermek azért nehéz, mert hogyha két ember, aki szereti egymást, és ellenkező nemű, viszont azonos fajú, és úgy döntenek, hogy szeretnének egy utódot nemzeni, akkor ahhoz ugye bár elsősorban stresszmentes környezet kéne, de ugye az emberek a 21. században az a jó, hogy nagyon stresszmentesen élnek, és aztán amikor azt mondják, hogy szeretnének gyereket, akkor különösen stresszmentesek lesznek. Pont nem. És akkor nyilván elkezdenek ezen stresszelni, ami ugye öngerjesztő folyamat. Szóval szexeljetek felelőtlenül, és akkor sikerülni fog a gyerek egyből. De így megfelelő időben közben. Hotel Ketesia de Indriti. Come as a guest, leave as a family. Most pedig edukációs blokkunk következik, igyekszem majd rajzokkal is szemléltetni a dolgot. A terhességet a kimaradt menstruáció első napjától számoljuk,
és akkor innen pörögnek a hetek. 5 nappal később már az érzékenyebb terhességi teszteken megjelenhet a halvány második csík, ami innentől kezdve egyre erősebb lesz. Ez ugye a HCG nevű hormont jelzi ki vizeletből. HCG hormonnak pedig van egy ilyen íve, és akkor egy idő után meg már nem lenne pozitív a teszt, csak hogy aki a pozitív terhességi teszt bizniszt akarja felfuttatni, annak mondom, hogy gyorsan kell csinálni viszonylag. 5. héten elmentünk egy ultrahangra mi magánorvoshoz, akkor így néz ki az embriózsák, és akkor nagyjából mondanak is egy időt, hogy hanyadik hétben vagyunk, ez ugye pontosítja a dolgokat, de ez még változni fog, ez oda-vissza ilyen pár napokat, vagy akár egy hetet fog ugrálni, hogy most akkor hanyadik hét, meg mi a várható szülési időpont, de itt már mondanak egy nagyjából értéket. 8.-9. héten szintén ismét magán, ultrahang, itt már hallhatunk szívhangot, hallottuk is egyébként, már itt mondanak róla dolgokat, és ugye itt van is egy ilyen pontosítás, hogy akkor pontosan hol járunk. A 9. heti ultrahang után el kell menni a háziorvoshoz, ő ad beutalót, és elmondja, hogy milyen sorrendben szükséges elvégezni ezeket a vizsgálatokat. Nekünk ezt egy kicsit sikerült összekavarni, ugyanis hát nem volt jó a sorrend, én már inkább csak a jó sorrendet mondom el, hogy nehogy valaki a rosszat jegyezze meg. Az fontos, hogy amint kijövünk a háziorvostól, azonnal kell kérni egy időpontot a 12 hetes ultrahangra, mert ugye amilyen sok időpont van, jó eséllyel az nagyjából a 12. hétre fog esni, hogyha a 9. hétbe kérjük. Ami még fontos az az, hogy akkor nagyjából itt illik felhívni a védőnőt, aki megérkezik az első inicializáló látogatásra. A védőnő megérkezik, és a rövid látogatása során átnyújtja az egyik legfontosabb dokumentumot, ez pedig a várandós gondozási kiskönyv. Ez így nagyjából a terhes nő útlevél. Praktikus minden egyes papírt egy darab mappába berakni, mert sose lehet tudni, hogy mikor, mire van szükség. Minden, ami várandós gondozással kapcsolatos, az ide menjen a kiskönyv mellé. Egyéb alternatív javaslatokat is támogatok, de szerintem ez így a legegyszerűbb. Védőnéni is elmondja, hogy mi lesz itt a menetrend. A védőnők territoriális élőlények, és azért keresnek minket föl először, hogy tudják, hogy tényleg ott lakunk, ami be van írva, meg hogy ez a cím mondjuk mit jelent, mivel mi helyrajzi számos helyen lakunk, ezért annyira nem egyszerű ide találni, tehát a Google térkép az nem fogja kiadni, hogy mi pontosan hol vagyunk. Illetve a védőnő elmesélte, hogy történt már olyan eset is, hogy valaki nem ott lakott életvitelszerűen, ahova be volt írva, és kiderült, hogy másik védőnőhöz tartozik, és egyébként máshova is szeretne járni, csak ezt így elfelejtette mondani. Védőnéni után mehetünk az első vizsgálatokra, itt a legfontosabb, hogy az első az a labor legyen. Ez ugye ez a vérvételes laborvizsgálat, amit általában kora reggel és éjgyomorra végeznek. Ugye ennek az eredményét föllövik a felhőbe, ezután következzen a belgyógyászati vizsgálat, és a belgyógyászati vizsgálatnak az eredményével, illetve a labor eredménnyel praktikus elmenni a legendás 12 hetes ultrahangra, ami ráadásul egyike a 4, azaz 4 darab kötelező állami nőgyógyászos, hát konzultációnak, vizsgálatnak, stb. Ezek kellenek ahhoz, hogy az illető kismama megkapja a gyed, csed, gyes és minden egyebet. Szóval kapjon pénzt. Illetve a 12 hetes vizsgálaton lehet kikérni a híres 91 napos igazolást, ami szükséges a munkahelyen való bejelentéshez, mivel hogy ugyebár Magyarországon szerencsére a kismamák munkaügyileg elég jól vannak védve, tehát aki mondjuk fizikai munkát végez, vagy veszélyes munkát végez, annak legkésőbb ilyenkor ezt abba kell hagynia. Hát egyébként a terhesség első napjától abba kell hagynia bizonyos munkákat. Tudomásszerzéstől számítva azonnal abba kell például hagynia a sugárveszélyes munkát egy kismamának, és a munkáltatónak nyilván azonos bérért kell neki keresnie egy olyan munkahelyet, ahol végezhet munkát, vagy hát egy olyan munkakört, ahol végezhet munkát.
A 91 napos igazolással már igénybe lehet venni, amennyiben házasságban élnek a szülők. Az apukának is a családi adókedvezményt, hogyha ugye ő veszi igénybe, és ez ugye azért nagyon szép, mert hogyha a kedves anyuka 30 alatti, akkor a 30 alatti anyukák kedvezményét azonnal szintén érvényesítheti. Tehát az egyikük az SZIA mentes lesz, a másikuk meg megkapja a kedvezményt. Very nice. Ez a kedvezmény, ez visszaszámolva a terhesség első hónapjától már jár, és a regisztrált élettársi kapcsolatban élők is igénybe tudják venni. Ők is megkapják visszamenőlegesen a 9 hónapra, de csak a gyermek megszületése után. Valamit lebontottak odakint. Ez most nagyon durrant. Elsőnek fontosnak tartom megjegyezni, hogy senki nem támogatta ezt a tartalmat, és senki ne sértődjön meg, aki nem támogatta ezt a tartalmat, de nem került megemlítésre. Nyitott vagyok bármilyen támogatási szerződésre. Ez most nagyon reklámszövegnek fog hangzani, szóval, hogyha leendő apaként nem szeretnél lemaradni, és mellé mondjuk olyan a memóriád, mint egy aranyhalé, vagy mint az enyém, akkor vannak nagyon hasznos alkalmazások, amik azért jók, mert így, hogyha egyszer csak rád vetik magukat, hogy úristen, hányadik hétben is van a feleséged, és most éppen mi zajlik ott, és neked fogalmad sincsen, akkor szerencsére van erre megoldás, ezek pedig különböző alkalmazások képében jönnek el, hogyha olyan apuka vagy, aki nem használ okostelefont, akkor jó eséllyel, vagy nem tudsz hozzáférni amúgy se a YouTube-hoz, tehát nem látod ezt a videót, vagy pedig hát a gyerekeid azok már valószínűleg elvégezték az egyetemet. Én lehet, hogy egy kicsit túltoltam ezt a dolgot, ugyanis három darab alkalmazást használok. Az egyik az a PrekHello, ez magyar fejlesztés, szerintem ez az egyik legjobb. Ugye egyébként az összes alkalmazás azt fogja hinni, hogy te egy terhes kismama, vagy egyet kivéve az majd az utolsó lesz. Ez ne zavarjon, tehát ez egy kicsit ilyen identitás zavaros lesz, de úgy annak ellenére, hogy beállítod, hogy egyébként nem te vagy terhes, mindegy. A PrekHello az azért is jó, mert ott külön van egy szöveges rész mindig, hogy az apuka mire számíthat. Hetekre lebontva erről, hogyha bárkinek bármilyen ingerenciája van, hogy ezeket szeretné részletesebben megismerni, akkor majd bemutatom később. A másik az a Pregnancy Plus, azt mondjuk ide fogom tenni, ezt a Philips fejlesztette, ezt leginkább csak azért töltöttem le, mert ebben van a legrészletesebb 3D animáció, és akkor az ilyen tök jól néz ki, illetve van még a ide föltett Flow alkalmazás, ami egyébként leginkább a nőknek tudja nyomon követni a mindenféle ciklusait, viszont ez az, aminél, hogyha a nő megveszi a prémiumot, ami annyira vészesen nem drága, viszont abban van benne minden funkció nagyon részletesen, és hozzáadja a drága spermadonorját, akkor ugye össze lesz szinkronizálva, tehát amit a nő módosít esetlegesen a várható szülési időponton, vagy bármi máson, azt a férfinak már nem kell módosítania, mert ugye leszinkronizál. És ráadásul még ez ilyen kicsit ilyen titkos kommunikáció is, hogy ugye a nő azt csak benyomja a kis tüneteit, hogy mi van éppen aznap, mondjuk aznap fel volt puffadva, és akkor a férfi, hogyha egy picit ránéz, akkor tud egy kicsit lesni, hogy mondjuk aznapra akkor ne csilisbabot főzzön. Szerintem ez a része ez nagyon jó. Összesítve a PrekHello az magyar, és az az egyik legjobb szerintem, mert az az idővonalat meg az ilyeneket kezeli jól. A Philipsnek a Pregnancy Plusza az nagyon szép animációkkal dolgozik, a Flow alkalmazás az pedig nagyon szépen szinkronizál, és ez az, ami tudja rólad, hogy te nem egy várandós kismama vagy, hanem te vagy tényleg az apuka. Ja igen, a PrekHello-ban van kézlenyomat, hogy mekkora éppen a gyerek keze. Nálunk most a 21. héten ekkora így a tenyere. Ilyen közhelyeket, hogy minden terhesség más. Van, akinek az első harmad az arról szól, hogy azt se tudja, hogy
van benne egy gyerek, van akinek az első harmad, mi szerencsére ebbe a szerencsés kisebbségbe tartoztunk, mert állítólag ez ritkább, az arról szól, hogy felfedezzük azt, hogy egyébként 12 hétig túl tud élni egy ember, gyakorlatilag kólán és chipsen, nem, a víz sem marad meg benne. Miközben ugyebár megvan az, hogy a várandóság elejétől a legvégéig tökéletesen hidratáltnak kéne lennie a kismamának. Ehhez képest 3 deci kólát tud meginni egy nap, és egy fél marék chipset, szóval még az sem. Tehát az első harmad az nálunk egy intenzív fogyókúra volt. De a lehető legrosszabb, tehát üres szénhidrát, abból is kevés. Meg transzsírok, vagy mi van sok a chipsbe az. Amennyi édességet a kismamák megesznek, meg chipset, a chipsadó alól igazából mentesülniük kéne, és ez egy nagyon nagy támogatás lenne. Azt lehet, hogy be is nyújtom ezt a javaslatot. Neki adom. A januári ülésszakban. A Burger King és a McDonald's egyébként hirdethetne kismama kedvezményeket, és nem kellene hozzá a 91 napos igazolás, mert ugye pont az első harmadban lehet, hogy csak azt tudja megenni szegény. Nagyjából igyekeztem összefoglalni az első harmadot, vagy nagyon jó lesz, vagy közepesen jó lesz, vagy nagyon nem lesz jó, de azért egyébként lehet élvezni. Ami még fontos az az, hogy a 12. hét környékére már érdemes az ilyen kismama nadrágokat elkezdeni nézegetni, mert lehet, hogy még nem lesz látható púpja, bumpnak hívja ugye az angol mindig, tehát lehet, hogy még nem lesz akkor a hasa a kismamának, hogy ugye ilyen nagy kell, ilyen íves nadrág, de cserébe viszont baromi érzékeny lesz, és akkor már javasolt valami olyan irányba elmenni, és ehhez viszont nagyon jó boltok vannak, és ott majd segítenek. H&M-es várandós nadrágok a legjobbak, de azok drágák. A Lidl-ben lehet kapni olcsón. Nem, ezt nem úgy kell mondani. Hazánk jelenleg piacvezető kiskereskedelmi egységében lehet kapni várandós kantáros nadrágot, és az például kiválóan alkalmas. Nagyjából a második harmad közepéig, vagy hát úgy mondjuk úgy, hogy fél időig, mert akkor már az is egy kicsit vagy kicsi lesz, vagy formátlan lesz. Szóval akkor már azokat így lassan el lehet felejteni, és akkor onnantól jönnek az igazi, ilyen nagy, nyúlós kismamanadrágok. A hastartóról pedig majd később konzultálunk, az is elég fontos, az mondjuk nagyjából a 16.-18. hétre jó, ha megvan, de sokkal korábban meg azt ugye nem nagyon lehet megvenni, mert az egyéni preferencia, hogy kinek melyik tetszik jobban, és melyik az, amit jobban szeret, és melyik az, amit egyáltalán hajlandó elviselni. Ajánlott olyan, amit egyedül föl is le tud venni. Ezeket amúgy se szabad egész nap hordani, már nem a nadrágot, mert az javasolt, hogy legyen az emberen, hanem a hastartót, vagy nem tudom, hogy ezeket pontosan még milyen nevekkel illetik. Ha tetszett ez a videó, iratkozz fel és nyomd meg a csengőt, hogy értesülhess a további tartalmakról. Ez volt a Csanádapa vlog második adása, a következő adásban pedig jövünk a hasolajjal és az egészségpénztári kártyával. Viszlát!